Now remember I said that we made my brother more sweet. Emlékeztek arra, hogy mondtam, hogy a testvérünknek itt még édesednie kell. Now we get to add to her beauty. Ó, nekem meg egy kis szépség kell. What's your favorite color? Green. Da, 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 da. Megkérdezte, hogy mi a kedvenc színem, mondtam, hogy zöld. Is that green? That's green, isn't it? Or is that Close enough. blue? You see. Oh no, this is better, I think. These are leis made in Hawaii. Ezeket hölgyek készítik Hawaiion. And they're made by kapuna, which means our older people. Idősebb hölgyek készítik. And Vagy nőknek készítik idősebbek, we have idősek. kukui nut. Valami dióféle. And it's a nut that is used for royalty. Hát nem... What is this? What kind of nut is this? Kukui. Kukui. Yeah. Kukui dió. Nem hallottam még. They use it for oil. Olajat készítenek belőle. They could make oil so they can burn candles and so on. Ja, olyan olajat, amit később elégetnek, szóval ilyen So pálmaolaj. when we give the lei, we give a kiss on the cheek. Ja, igen, jó. Azt jó. So there you go. Jó, köszönöm. Igen, jó. Sorry, sir. Bocsi, Norbi. Okay. So we talked about abortion. We began to talk about it. Beszéltünk már korábban ugye az abortuszról, most akkor folytassuk is tovább. So someone already has done the abortion. Vannak olyanok, akiknek már megtörtént, ugye volt abortuszuk. It's at the point when you encourage them, they made the right decision to come and talk about it. Mindenféleképpen meg kell bennük erősíteni azt a tényt, hogy nagyon jó, hogy eljöttek és beszélni akarnak erről. Don't lecture them. Ne oktassuk ki őket. But also don't minimize the guilt. Don't say, oh, it's okay. De ne is minimalizáljuk a bűnt. Nem mondjuk azt nekik, hogy semmi nem történt. Because we know that it's not okay to do an abortion, but there's no need to judge at that point because they've already done it. Nem kell, hogy semmisé tegyük ezt a bűnt, viszont nem is kell az, hogy most ítélkezzünk felettük. We focus more on God's forgiveness with their confession and repentance. Fókuszáljunk inkább arra, hogy az Isten az, aki a megbocsátást adja, nem nekünk kell bármit is ezzel kapcsolatban tenni. I love the example of Jesus being able to show that he had values, but he also did not judge. Nagyon szeretem Jézus példájában azt, hogy voltak értékei, ugye Jézusnak voltak értékei, ugyanakkor nem ítélte el ezek az értékek szerint az embert. Remember the woman caught in adultery. Emlékeztek arra a történetre, amikor az asszonyt paráznasságon, házasságtörésen érték? They brought her and threw her down to Jesus. Elkapták, odahurcolták Jézus elé. We caught her in adultery. What should we do? És azt mondták neki, hogy házasságtörésen kaptuk, most mit csináljunk vele? Now we know right away that they did not care about the woman. Tudjuk, mindannyian tudjuk, rögtön a történetből kiderül, hogy ők nem az asszonnyal akartak törődni, They only wanted to trick Jesus. hanem el akarták kapni Jézust, meg akarták fogni. Because in the Old Testament it said that if someone commits adultery, Mert az Ószövetségben az Ószövetség azt mondta ki, hogy akit házasságtörésen kapnak, you stone the man and the woman, not just the woman. nem csak a nőt, hanem a férfit is meg kell kövezni. So if they caught her in the act of adultery, that meant they had the man there. Where's the man? Elkapták, ugye házasságtörésen kapták, de a férfit azt nem hozták el vele együtt. So we know it was not about the woman, it was about trying to trick Jesus. Szóval itt nem a nőn volt a hangsúly, hanem az, hogy Jézust akarták csapdába csalni, törbe csalni. So Jesus said, the one without sin, cast the first stone. Azt mondta nekik Jézus, hogy aki nem követett el bűnt, az vesse rá az első követ. Then from the oldest to the youngest, they dropped their stones and left. Aztán az idősek is, fiatalabbak is elengedték a követ a kezükből, és elmentek. Because in the Hebrew culture, the oldest gets the right to speak first. A héber, a zsidó kultúrában az van, hogy aki a legidősebb, az beszélhet először, az szólalhat meg. Just like with Job, his 3 friends were older, so they talked first before the last younger one talked. Mint Jobb könyvében is olvassuk, hogy voltak barátai, kicsit idősebbek voltak, és ők beszéltek először, ők szólaltak meg az ő ügyében. So Jesus gives example in John 8:10-11. Jézus, János... Is that there yet? No? You see? Hol is?
No, it's a, no. Oh, it got advanced there. What happened? János evangéliumában, igen, János evangéliumban 8. fejezetben van ez a történet. Straightening up, Jesus said to her, "Woman, where are they? Did no one condemn you?" És azt mondta Jézus a nőnek, asszony, hol vannak azok, akik vádolnak? Senki sem ítél el téged? She said, "No one, Lord." And Jesus said, "I do not condemn you either. Go, from now on, sin no more." És azt mondta, hogy nincsenek itt, nem, elmentek. És Jézus így szólt, én sem ítélek el téged, menj el, mostantól fogva ne vétkezz többé. So Jesus is saying, yes, what you did was sinful, Jézus azt mondta, hogy igen, amit tettél, az egy bűnös cselekedet volt, but I'm not going to condemn you. de nem foglak ezért elítélni. Stop sinning. Ne vétkezz többé. He showed a lot of love. Ez a szeretet törvénye. We should do the same as Christian counselors. Nekünk keresztény tanácsadóként, lelkigondozóként ugyanígy kell eljárnunk. Have a stance on all the important issues in your lifetime. Hát helyezzük jó sorrendbe a fontos dolgokat az életben. Know where you stand. Tudjuk azt, hogy hol állunk. But don't use it to hit people with as like a hammer. De ne kalapácsként használjuk ezt a tudásunkat, vagy ezt a hitünket. And be able to guide people to the right direction. Hanem próbáljuk az embereket a helyes irányba terelgetni. One lady I worked with had many abortions. Lehet, hogy olyan nővel fogunk találkozni, aki átesett egy abortuszon. And she remembered the ages the child would be today. Like she had abortions. So Who was each this? A lady? lady. That you counseled? Yes. So every year she would think about my child would have been this age if they were still alive. Egyszer lelkigondoztam egy hölgyet, aki abortuszon esett át, bocsánat, az előbb rosszul folytottam, és minden évben emlékezett arra, hogy most idén már ekkora lenne, idén ekkora lenne, idén már ekkora lenne. So we helped her make a memorial for those children. Segíthetünk neki abban, hogy állítson emlékművet az elveszett gyermeknek, beleértve a névadást is. She made a plaque. Kértem ezt a hölgyet is, hogy tegye meg, és csinált neki egy ilyen táblát. With the names that she would give the children. Rá volt írva a neve, és amit odaadott volna a gyermeknek. Every child deserves a name. Minden gyermeknek ugye van neve. And she put a beautiful lay on the plaque and prayed and sent that out into the ocean. Aztán ott volt ez a gyönyörű hölgy, akinek ott volt a kezébe ez a emléktábla, és akkor így rátette a vízre, hogy elvigye a víz. That was her way of honoring her children. Ez volt az ő útja, ez volt az ő megoldása arra, hogy a gyermekének így, a gyermekére így emlékezett. Other women may find a graveyard where there's a child that would be the same age as their child on the gravestone. Volt egy másik hölgy, aki viszont elment a temetőbe, és látott egy ugyanilyen, látott egy And they find mi az? A gyereknek a sírját, akinek volt ez a, hogy hívják, sírkő, és akkor kb. Egy olyan korú gyermek volt, mint aki az övé lehetett volna. a gravesite that's been neglected Azt a sírt már így elhanyagolták, and takes care of it. és ő volt az, aki gondozta továbbra ezt a sírt. Some people adopt a child somewhere where they give money for like compassion. What's it called? Compassion, the group that takes care of children in Africa and different places. Same age. Yeah. De van olyan is, aki viszont azt az utat választja, hogy támogat olyan szervezeteket, akik más gyermekeket támogatnak. Mondjuk az a Compassion csoport, vagy a World Health, vagy más szervezetek is vannak ilyenek. What you're doing is trying to make it so the person is able to move on in their life. Amit meg tudunk mi tenni efelé az ember felé, vagy efelé a hölgy felé, az az, hogy segítjük abban, hogy folytassa az életét, hogy tovább haladjon. Let me ask a question. Hadd tegyek fel egy kérdést. What do you call this? Hogy hívjuk ezt a formát? The circle. Circle? Igen, kör. Rectangle. Okay. No, it's just marks. Ja. Nem, ezek csak
Ezek csak jelek. Because we cannot handle something that's not finished. Mert nem tudjuk a mi agyunk nem tudja azt elfogadni, hogy valami nincs befejezve. In your mind, you've already put all the lines together. A fejünkben már megvannak a vonalak, nincsenek szaggatott vonalak, csak egybe van minden. The person that's lost a child, Ha egy személy elveszít egy gyermeket, whether the child is stillborn, függetlenül attól, hogy most halva született, miscarriage, vagy csak elvetélt magától, abortion, vagy művi vetélés történt, has holes in their life. akkor lyukak vannak az életében. So as a counselor, we're trying to help them to fill up those holes so they can move on. A lelkigondozónak az a feladata, hogy ezeket a lyukakat betöltse, hogy aztán az életét tudja tovább folytatni. And if the person has done an abortion, Hogyha volt valakinek abortusza, hogyha átesett egy abortuszon, working with them the reasons they did that, akkor független attól, hogy mi volt a kiváltó oka, hogy ezt megtette, or what led to the pregnancy in the first place, or what might have led to the pregnancy. Let me give an example. Okay. I worked with a teenage girl. Dolgoztam egyszer egy 10 éves lánnyal, She got pregnant. terhes lett. The parents said, "We will raise the child." A lánynak a szülei azt mondták, hogy majd mi felneveljük a gyermeket. But they judged her. De elítélték őt. They said to her, "If you ever do this again, we will disown you. You'll never be our child again." És azt mondták neki, ha még egyszer ezt csinálod, akkor aztán kitagadunk, azt csinálsz a gyerekeddel, amit akarsz. So, what happened? Szóval mi történt? She got pregnant again. Megint terhes lett. She remembered what a parent said. Emlékezett arra, hogy a szülei mit mondtak neki korábban ezzel kapcsolatban, She got an abortion és elvetette a gyermeket. because she could not face her parents. Mert nem tudta elviselni azt, hogy majd a szülei kitagadják őt. To this day, A mai napig those parents don't know they had another grandchild. a szülei a mai napig nem tudják, hogy nekik volt egy másik unokájuk is. If we're not careful as parents, we close the doors on our children. Hogyha nem vagyunk mi észnél a szülőként, akkor lehet, hogy a gyerekünket egy olyan döntésbe kényszerítjük, ami a legrosszabb. For example, Például, if you say to a child, "Anybody who smokes marijuana is stupid," mondhatjuk azt a gyereknek, hogy bárki, aki füves cigit szív, az mind hülye. so if your child smokes marijuana, Aztán, hogyha a gyerek elszív egy füves cigit, are they going to come to you? akkor oda fognak jönni hozzád ezek után? No. Biztos nem. Don't close the doors on your children. Ne zárjuk be a gyerekeink előtt az ajtót. Your biological children, Akár biológiai gyermekeink, vagy saját gyermekeink, grandchildren, unokáink, teenagers in your church. vagy más tinédzserek a gyülekezetben. You talk about what you don't want them to do. Beszéltünk arról, amit nem szeretnénk, hogy megtegyenek. You talk about the dangers. Beszéltünk a veszélyeikről, ezeknek a veszélyeiről. But don't close the door. De ne zárjuk be a megoldás ajtaját. Because if they can't come to you, Mert hogyha nem tudnak hozzád jönni, they'll go to somebody else akkor majd máshoz mennek. who will probably give them bad advice. Aki lehet, hogy egy nagyon rossz tanácsot fog nekik adni. You see, this teenage girl Nézzük, hogy itt van egy had a boyfriend who pushed her for sex. tínédzser lány, akit a barátja belekényszerített a szexbe. The parents never talked about that. Erről a szülők ugye nem beszélnek. They just talked about, if you do this again, we're going to reject you. Hát ők csak arról beszélnek, hogy ha még egyszer ezt megcsinálod, akkor mi kitagadunk. So the boy kept pushing for sex. Hát ezért a fiú az továbbra is ugye nyomult nagyon a fiú, And that's why she got pregnant again. aztán megint terhes lett a leányzó. So when you make bad decisions, we have to help them learn what happened. Why did they make that decision so they can make a different decision in the future? A döntésben meg kell néznünk, hogy mi az, ami kiváltotta a helyzetet, és abban kell nekik továbbra segíteni, hogy helyes döntést tudjon hozni, ha még egyszer előáll egy helyzet. For example, Például, why did you have an affair? miért csaltad meg a feleséged vagy a férjed? Why did you spend all your family's money? Miért költötted el a családod összes pénzét? When a person says to me, I don't know,
És hogyha valaki azt mondja nekem, hogy hát nem tudom, My first answer is, that scares me. akkor azt mondom neki, hogy hát ez azért félelmetes, ez azért megrémiszt engem. And they say, well, why does that scare you? És akkor azt mondják, hogy de miért rémítene ez meg téged? If you cannot tell me why you did something, Hogyha nem tud nekem elmondani, hogy miért tettél valamit, there is no certainty that you won't do it again. akkor nincs bizonyosság arra, hogy ez még egyszer nem fog megtörténni. Because you don't know why. You'll Tudni do it akarjuk, again. hogy miért. So I, Ha nem tudjuk, hogy miért, akkor nem tudjuk megelőzni. so I push that question. Szóval ezt a kérdést is felszoktam mindig tenni. Why did you do it? Miért tetted ezt? They'll tell us in psychology, don't ever ask the why question. A pszichológusok azt mondják, hogy nem kell nyomnunk ezt a miért kérdést. I ask it all the time. Én mindig megfölteszem ezt a kérdést. Because I want the person to be able not to repeat the same errors over and over again. Mert nem akarom, hogy az a személy újra, meg újra elkövesse ugyanazt a hibát. What do they say? People that don't learn from history are doomed to repeat it. Azt mondják, hogy aki nem tanul a történelmből, az előzményekből, akkor nem is tudja megelőzni a jövőt. Okay. Any questions so far what we're talking about? I see Valakinek that. kérdése? Maybe so kind and talk more about the deeper reasons why we happen to do silly and irresponsible deeds. Jó, akkor szeretném, hogyha arról beszélnénk egy kicsit, hogy kifejtenénk jobban ezt az egészet, hogy miért követünk el ilyen hibákat, ugye? Vagy... Ilyen buta és felelőtlen tetteket. Ja. Mikor mélyen indokoljuk, hogy csináljuk ezeket. Jesus said, out of your inside, internally comes out your words. Jézus azt mondta, hogy ami bennünk van, az tud belőlünk kijönni. So basically, what's going on in our heart comes out in our thoughts and also our behavior. Ami a szívünkben van, az mutatkozik meg a tetteinkben. It can be a past abuse, Lehet, hogy child abuse, gyermekkori bántalmazás van a szívünkben, az jön ki belőlünk. bad friends, Barátok, rossz barátok, maybe reacting because of medication you're on. lehet, hogy valami gyógyszer hatása alatt vagyunk. There's many reasons why we do things that we do. Van rengeteg oka van annak, hogy miért teszünk dolgokat. But the most important one is we do things because it comes out of who we are on the inside. De a legfontosabb az az, hogy ami belőlünk kijön, az van bennünk. Szóval nem tudunk mást kiadni. If I gave you guys an experiment Egy kísérletet szeretnék nektek így bemutatni. and I had you all to be quiet for 2 minutes, Hogyha most azt kérném tőletek, hogy most 2 percig maradjunk nagyon csendben, let's do it. de csináljuk is akkor. Okay. I'm going to be quiet for 2 minutes. Jó, 2 perc csend. I want you to close your eyes, Szeretném, hogyha mindenki becsukná a szemét, and I'll talk to you in 2 minutes. Ready? és 2 perc múlva Go. én fogok megszólalni. Okay, you may open your eyes. Jó, kinyithatjátok a szemeteket. First of all, wasn't that a long time? Nem tűnt ez hosszúnak, ez a 2 perc? In radio, that's an eternity. You cannot have dead air. A rádióban, amikor ott ugye előadást tartok, akkor ez egy örökkévalóságnak tűnik ez a 2 perc. Ott nem lehet csak ilyen halott idő. In radio, if someone has that long time period, they switch channels. Hogyha valaki elérkezik egy ilyenre, hogy ilyen hosszú ideig csend van, akkor áttekernek egy másik csatornára. So the question is, what were you thinking about for those 2 minutes?
Kérdés az, hogy min gondolkoztunk ez alatt a 2 perc alatt? What did you visualize in your mind? Mi volt a fejünkbe? Mi az, amit így magunk elé képzeltünk? What you thought about is what's important to you right now. Arra gondoltunk mindannyian, ami a legfontosabb most a számunkra. I had a session I do what they call rap sessions with teenagers. Van egy ilyen előadásom, amit a tínédzsereknek tartok, With married couples, with families around the world. aztán van olyan, amit a házasoknak tartok, de hát így mindenhol a világban, Where you can ask any question about any topic, ahol feltetnek bármilyen kérdést, bármilyen témában, and you write it confidentially on a piece of paper, aztán le is írhatják ezeket, and then we answer it biblically biblikusan megválaszoljuk ezeket a kérdéseket from the group. egy csoportban. And as the pastor, I have to make sure it stays within biblical realm. És lelkipásztorként ezt azért biztosítanom kell, hogy biblikus az, amilyen választ adunk a kérdésre vagy problémára. So we had this group with the teenagers, Volt egy csoportom, a tínédzserekből állt, and the pastor's daughter had all the right answers. és a pásztornak, a lelkipásztornak a lányának ugye mindenre volt megfelelő válasza. Biblical, spiritual. Biblikus, lelki válaszok. Then I did the 2 minutes. Aztán jött ez a 2 perc. And I asked the question, what were you thinking about? And her Aztán face, ugye föltettem nekik is a kérdést, hogy mi az, amire gondoltatok? and her face got all red. Az arca azt elvörösödött. I said, what's wrong? Megkérdeztem tőlem, mi van? I was thinking about my boyfriend. Azt mondta, hogy a barátomra gondoltam, az udvarlómra. That's what was most important to her at that point. Mert neki abban a pillanatban ő volt a legfontosabb. Not all the Christian ease that she was sharing a few moments earlier. Nem a korábbi fontos biblikus válaszok meg kérdésekre gondolt. So to answer your question, Szóval a kérdésed megválaszolására we tend to do things that come out of us, azokat a dolgokat tesszük, amik kijönnek belőlünk. that we ponder, Azokat a dolgokat, amik nagyon foglalkoztatnak minket. and then given the opportunity, we do the things. Aztán, ahogy a lehetőségünk adódik erre, akkor Now, of course, tettekbe is átvisszük ezeket. when we were teenagers, we did stupid things, Amikor tínédzserek voltunk, mindannyian csináltunk hülyeséget, which may not involve much thought. túl sok gondolatot nem is ragasztottunk mögéjük. Anybody here do stupid things when you were teenagers? Tínédzserként kikövetette a hülyeséget. Yes, I think most. Gondoltam. You know, some of them might be things that we still do, but not usually. We learn. Lehet, hogy még mindig teszünk olyanokat, de azért többnyire megtanuljuk, hogy mit lehet, mit nem. Okay. Any other questions? Másik kérdés? Van-e valakinek? I was really touched by abortion. The one before the last one, that we tell the ladies to, no, you were on this good page, that we ask the ladies to make a plaque. Yes, Or, yes. Does it really help them? Oh, yes. Oh, yes. Because it was her idea. Mert ez az ő ötlet, ez az ő ötlet, ez az ő magából jön ki. And within the Hawaiian culture, we use leis for many different reasons. One of them is to show love. A legtöbbször ez így nők segítenek nőknek. What you have on you. Ja, ez? Igen? Az a neve? Ez a lei? Lei, like you have here. Ah. That's a lei. Ja. Akkor azt mondja, hogy ilyenek nagyon sokat segítenek az embereknek ott Hawaiion. Szóval csinálnak, ez így ilyen emlék, akármi lehet. Yeah, so she had made leis for each child. Minden egyes gyermeknek, akit elvesztett, így vagy úgy, készített egy ilyen nyakba valót. And put them on the plaque. Aztán rátette őket erre egy ilyen A wooden akármire, plaque. egy Wooden ilyen plaque. fa deszkára, Because then it could float. And then she ami pushed it away. tudott így lebegni a víz felszín, és akkor így útjára engedte. It's based on what the child, whatever the person needs, as long as it doesn't hurt somebody else, it's okay for them to have a memorial to the person who's passed away.
Bármi, ami segít az egyénnek abban, hogy feldolgozza a veszteséget, akkor az megengedett. Yes. Gondolod, hogy ez így jó, szükséges? Uh-huh. Uh-huh. If the person's able to move on without it, that's okay. Hogyha valaki képes tovább lépni ennélkül, akkor nem kell. Yeah. It all depends on each individual at that point. Hát személyre szabad. Hát ez egyéntől függ, hogy mi a szükséglete. Yes. Mm-hmm. What is with the situation when there is no abortion in the family, but when they take the child out of the family because of bad circumstances or something, because they have a child in their family. Mm. So For that reason. And that child can never be put back into that family because of trauma, some kind of abuse him. So are you asking about the family that lost the child or the family that has the child? Kire vonatkozik a kérdés, hogy aki elvesztette a gyermeket, akitől elvették, vagy ahova bekerült a gyermek? Uh-huh. Uh-huh. Yeah, we have fostering parents. Oh. We have fostering parents, and then those foster parents raise that child for X amount of years, but then they took the child away from them because someone adopted the child. So they grieve. Oh, yes. That child. And that shows that you have bonded with the child, which is Az very mutatja important. azt, hogy kötődés alakult már ki a gyermekkel abban a családban. It's very hard to be a foster parent because you do know that at some point they may be adopted out. Nagyon nehéz nevelőszülőnek lenni, mert valahol mindig benne van a gondolatunkban az, hogy egyszerre el fogják venni tőlünk az a gyermeket, hogy valaki örökbe fogadja. Unless you foster a child who's a teenager, and usually they don't get adopted. Ha csak nem egy tínédzset nevelünk, aki tudjuk, hogy sem fog senki örökbe fogadni. And you may be with them all the way Sokkal through. nehezebb. All the way through till they graduate. Hanem meg fogjuk látni azt, hogy ugye leérettségizik, szóval végig tudjuk kísérni ott már a további életszakaszában. But it's still a loss. De ez is egy veszteség. If you have a child that you foster and then they are adopted, you have to somehow figure out how to keep on going on because you love that child. Van egy gyermek, akit ugye nevelünk, aztán valaki örökbe fogadja, elveszik tőlünk, akkor föl kell dolgozunk nekünk is ezt a veszteséget, meg ezt hogy hogyan folytassuk nélküle az életet, vagy a család életét. But what I think is really cool is foster parents who love the child, and because of that the child now knows there can be love, they can have bonding, they can be a healthy family. Nagyon jó a nevelőszülősködésben az, hogy nevelőszülőként megmutathatjuk a gyermeknek azt, hogy milyen egy szerető családban lenni, hogyan lehet ő szeretve. És ez már így indíthatjuk tovább. Még akkor is, hogy örökbe fogadják, ezt a szeretetet azért megkapta. Some people may say, because you have a child in a church service, or in a youth group, or a class, a nursery class, or something like that, that's just a small part of their life. But for that child, it may be a very important part. Lehet, hogy a gyerek ugye ott van a gyülekezetünkben, jár a vasárnapiskolába, vagy tini ifibe, vagy bárhova. Nagyon fontos az, hogy ezt olyan szerető közegben az ott megmaradjon, és meglegyen, hogy ezt így érezze, hogy van körülötte egy ilyen támogató, szerető csoport. You might be that one teacher, that one parent who shows love, and the child knows that they can be loved. És lehet, hogy van egy olyan tanár, vasárnapiskolai tanár, vagy van egy olyan valaki a gyülekezetben, a szülőkön kívül, aki szeretetet tud neki mutatni, felé mutatni. És ezt így érzik, hogy máshonnan is jön be szeretet az életükbe. Good.
Anybody else? Good questions. Valakinek kérdése még van? Nagyon jó kérdéseket tesztek föl. If there's a mom who had abortion, and she's been traumatized by it. But she has worked on it and she's okay now. Okay. She's on the mend. A később születettekkel? Can she have a bondage, like a close bond with her future children? Oh, yes. Oh, yes. Yeah. Absolutely. Igen, teljesen, ez igen. It's important for her to have as much healing as possible from what happened. Nagyon fontos az, hogy felgyógyuljon az előző traumából, amennyire csak lehet. So she'll be more free to bond with the new child. Hogy aztán felszabaduljon arra, hogy a jövőbeni gyermekeit már tudja szeretni. But yes. Igen. What we're looking at is, see, the purpose of the ministry God has given me. The purpose of the ministry God has given me. Purpose of the what? The purpose of my ministry. Yeah. What God gave me. Sorry. So, you just speak so fast. Okay. The purpose Amiért of the ministry a szolgálatom, that God gave me az a szolgálat, amit az Isten adott nekem, is two purpose. Két célja van a szolgálatomnak. Number one, Az egyik, remove the barriers of trauma so people can hear the gospel. hogy az embereket ért traumákat felhasználjuk arra, hogy bemutassuk nekik az evangéliumot. The hungry stomach has no ears. Az éhes gyomor nem tud meghallani semmit. Right? Ugye? If a Egyetértetek person's vele? hungry, they don't hear the gospel when we're Hogyha sharing with valaki them. éhes, az nem fogja meghallani, hogy mi az evangélium, nem fogja meghallani az evangéliumot. The person that's drunk cannot hear the gospel. Aki részeg, az sem hallja meg az evangéliumot. And the person that's traumatized may often not hear the gospel also. És az, aki traumás megy át éppen, annak sem nyitott a füle az evangéliumra. So I help leaders to help people remove the trauma from their life so they can actually hear the gospel. Nekünk vezetőként, lelkigondozóként először a traumát kell kivennünk, ha lehet így fogalmazni, kivennünk az ember életéből, ahhoz, hogy aztán az evangéliumot And the second meghallják. purpose Második célja a szolgálatomnak is to remove barriers of us Christians so we can serve God more fully. az, hogy minket, keresztényeket gátló bármit, azt így elvegyem az útból. Because when we become a Christian, it does not mean all our problems go away. Mert amikor mi keresztényekké leszünk, amikor megtérünk, nem azt jelenti, hogy az összes problémánkkal elszáll. We are renewed spiritually, Lelkileg megújulunk, but we have to work through all the problems we have still. viszont a múltban, vagy épp a jelenben lévő problémáinkat ugyanúgy fel kell dolgoznunk. So the Holy Spirit can use us more in ministry. Hogy aztán a Szentlélek jobban tudjon minket a szolgálatban használni. So I encourage people, if they have something that they see is blocking them from serving God, Szóval bátorítom az embereket arra, hogy amit úgy éreznek, hogy valami blokkolja azt, hogy az Istennek tudjanak jobban szolgálni, to work on that issue. akkor ezen dolgozzanak ezeken a problémákon, So they ezeken a have healing. helyzeteken. So they have healing Hogy aztán meggyógyulhassanak, and can serve God more fully. és teljesen az Isten tudják majd szolgálni. All of us Christians have problems. Minden kereszténynek vannak problémái, Yes? ugye? Okay? Igen. And we all go through troubles. És mi is okozunk problémákat, nehézségeket, átmegyünk ezeken. Jesus said it rains on the just and the unjust alike. Jézus azt mondta, hogy az igazakra is esik az eső, meg a bűnösökre is esik az eső. Christians have cancer. A keresztények is rákosak. Christians have Rákosok lehetnek. Christians have car accidents. Keresztények is autóbalesetbe kerülhetnek. And Christians die in war. Keresztények meghalhatnak a háborúban is. So we need to realize there's a difference though between Christians and non-Christians. De észre kell vennünk azt, fel kell ismernünk azt, hogy a keresztények és nem keresztények között azért vannak különbségek. Psalm 23. 23. Zsoltár.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Még ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. So the difference between Christians and non-Christians is A keresztények és a nem keresztények közötti különbség az az, we have God or Jesus as our constant companion. hogy Jézus ott van mellettünk állandó társként. We're not alone. Nem vagyunk egyedül. Okay. Okay. Let's talk about another subject. This is about abuse. A következő részünk az a bántalmazásról szól. So many types of abuse. Nagyon sokfajta bántalmazási forma van. Spouse abuse. Házastársi visszaélés, Child abuse. gyermekbántalmazás. And in America we have 4 types of child abuse. Van 4 fajta gyermekbántalmazás Amerikában, amit mi így kategorizálunk. Emotional, Érzelmi, physical, fizikai vagy testi, sexual, szexuális and neglect. és elhanyagoltság. Now in America they've added the 5th category, Amerikában azért már kijött egy 5. kategória is. and that is sex trafficking. A szex kereskedelem, a szexkereskedelem. So if you are a mandated reporter, which means you're a teacher or you're some kind of a child care person, you have to report it if they think they have sex trafficking. Hogyha To Child Protective Services. Do you have that here? yes, a gyermekvédelmi, ugye Magyarországon úgy hívják, gyermekvédelmi hatóság, vagy valami, nem tudom mi, intézet, nem tudom, a pedagógus, akkor őnekik, hogyha észrevesznek valamit, akik jelenteni kell ezeket a hatóságoknál. Now, during the break, one person asked me that maybe I should put this on my one form I had, the cumulative trauma. That is, if you've abused somebody. Hogy valaki azt mondta nekem itt a szünetbe, hogy ezt így külön egy ilyen külön jelzőlap, ja, igen, oda kéne tenni, hogy ezeket a bántalmazási... And that's what this slide's about. És ez a diám, ez pont erről szól. If you're the person that does the abuse, you first of all need to take responsibility for what you've done. Take responsibility for what you've done in the abuse. Hogyha te vagy az, aki bántalmazol egy gyermeket, akkor neked először ezt föl kell ismerned, és tenni ezzel ellen valamit. Many times the abuser will say, I did that because you kept pushing me. És akkor nagyon sokszor, inkább az nem az, hogy van amikor, hanem nagyon sokszor egy bántalmazó azt mondja, hogy jaj, ezt csak azért csináltam, mert hogy ez, meg ez történt. They'll say that they sexually abused the child because the child was flirtatious. Flirting. Ja. Hát elég sokszor ezt halljuk, hogyha egy mondjuk szexuálisan kihasznál egy felnőtt egy gyermeket, akkor azt mondja az a felnőtt, hogy jaj, mert hogy így kellette magát az a leány, vagy az a kisfiú, azért csinálta. The abuser has to recognize that they did the action. It's not the other person's fault. A bántalmazónak fel kell ismernie azt, hogy ő volt az, aki az első lépést megtette a bántalmazás felé, és nem a bántalmazott személy csinált valamit. Encourage them to express sorrow for what they've done. Bátorítsuk akkor ezeket a bántalmazókat arra, hogy ismerjék föl, hogy mit tettek, a súlyát. Encourage them to make restitution, which is mean to help the family or help the person they're hurt. Bátorítsuk őket arra is, hogy jóvá tegyék a család felé az ő rossz tettüket. And then work on the reasons why they became an abuser in the first place. Aztán el kéne vele kezdeni dolgozni azon is, hogy mi az, ami kiváltotta belőlük azt, hogy ők bántalmazókká váltak. Now, there's an interesting relationship here between if you were abused, will you abuse somebody in the future? Nagyon érdekes kapcsolat van itt azok között, akik átéltek egy bántalmazást, és aztán később bántalmazókká válnak. Many people are afraid that if they were abused, they will abuse their children or abuse other people. Nagyon sokan félnek attól, hogy mivel őket bántalmazták gyermekkorukban, vagy korábban, hogy akkor később ők is azzá válnak, bántalmazóvá.
But the research shows about 30% only. A kutatások viszont azt mutatják, hogy kb. Egy olyan 30% lesz csak bántalmazó később. If you've been physically or sexually abused, Hogyha korábban testileg vagy szexuálisan bántalmaztak téged, there's only a 30% chance that you will abuse somebody else. akkor csak egy kb. Egy 30% esélyed van arra, hogy te is azzá válsz. It's called a backward relationship. Ez ilyen Backward relationship. backward relation. Ja, ilyen hátramenetes kapcsolat. Nem is tudom, hogy ezt hogy mondják pontosan. What it means is this. If a person has abused somebody, Hogyha valaki bántalmazott valakit, it means they were abused. akkor az That's azt why it's jelenti, backwards. hogy ő is bántalmazni fog. Szóval őt bántalmazták, akkor ő is bántalmazni fog. Szóval ez egy ilyen hátramenetes kapcsolat, visszamenés. Yeah, because if you've been abused, Visszahatásos? Ja, ezek ilyen szakszavak, aha. Ja. oh, good. Yeah, because what happens is people are afraid that if they've been hurt, they will hurt. Az emberek félnek attól, hogy ők sérültek, akkor ők is sérteni fognak később. But only 30% of people will hurt somebody else if they've been hurt. De a kutatások szerint az van, hogy csak kb. Egy olyan 30%-ból válik bántalmazó. But if you did hurt somebody, De hogyha már bántottál valakit, the backwards relationship means you were hurt before in the past. akkor az ilyen, arra vezet, hogyha bántottál valakit, akkor az arra vezethető vissza, hogy téged is bántottak fiatalkorodban. Sorry, it's confusing. Ez egy kicsit ilyen bonyolult, de ki lehet bogozni. The good news is just because you've been hurt does not mean you have to hurt somebody else. A jó hír az, hogy csak azért, mert téged bántalmazást ért fiatal vagy gyermekkorodban, nem feltétlenül jelenti azt, hogy te is azzá válsz. With spouse abuse, A házastársi bántalmazásban, which can involve all those types of abuse, ugyanúgy, mint Emotional, bármilyen physical. más bántalmazási formulában, emotional, physical, spiritual, and so on, ott is ugyanúgy megjelennek ez az érzelmi, fizikai, szexuális, akármi kihasználtság. so the abuse happens, Aztán megtörténik a visszaélés. and then what we have is what they call a honeymoon. Van egy olyan időszak, amit úgy hívunk, hogy nászút. The abuser, when he hurt you, may come back and say, "I'm so sorry, I didn't mean to do that." A bántalmazó visszamegy oda hozzád, és azt mondja, jaj, annyira sajnálom, hogy ez történt. Nem fog még egyszer megtörténni. I'll never do it again. Soha nem van még egyszer ezt csinálni. And they give presents. Aztán ajándékokkal halmoz el. They're very loving. Nagyon szeret, odafigyel. But because they do not deal with the problem, De mivel nem foglalkoztatok a problémával, and everything is the same, ugyanúgy folyik minden, mint eddig is, now the tension builds in the relationship again. a feszültség ugye egyre fokozódik. And at some point, Aztán the abuse happens. elérkezik egy olyan pillanat, The abuse happens again. amikor megtörténik megint a bántalmazás. And Ilyen then, olyan formában. I'm so sorry. Aztán, jaj, de sajnálom, I won't do it again. nem teszem még egyszer. Most couples go through this cycle 7 or 8 times before they finally leave a relationship where they're being beaten. Vannak olyan párok, akik már 7-szer, 8-szor belekerülnek ebbe a körforgásba, 7-szer, 8-szor megteszik ezeket a köröket, mielőtt Because- segítséget kérnének. Every time the honeymoon Tessék? happens, Ja, a legtöbb. every time the honeymoon happens, they're saying, "Wow, this is a person that I married, I love." Aztán ugye megtörténik a nászút időszak, amikor ó, de jó, visszakaptam azt az embert, akihez hozzámentem. They're sorry for what they did. Ó, annyira sajnálja, amit tett velem. They really love me. Újra szeretni fog. But the problem is not dealt with. De a problémával meg nem foglalkoznak. And the abuse happens again. Aztán a visszaélés vagy a bántalmazás ugyanúgy megtörténik. Then something strange happens. Valami nagyon furcsa történik ilyenkor. When you know that the tension is building, that at any time the person will attack you, Tudjuk azt, amikor látjuk azt, hogy jó, feszültség fokozódik, tudjuk, hogy megint meg fog történni a bántalmazás. and you know that the next phase will be the honeymoon,
Aztán tudjuk, hogy jó, mindjárt robbanni fog, de aztán megint jön ez a nászútas időszak. Some women then will push a button here. Vannak olyan nők, akik itt megnyomják a gombot. They'll do something to make the person explode. Tesznek valamit, amit tudják, hogy fölrobban az ember, And the man says, see, if you didn't do that, I wouldn't have hit you. és akkor azt mondja az ember, hogy látod, ha ezt nem tetted volna, akkor nem ütöttelek volna meg. But the woman is thinking, if I get past the beating, he'll be nice again. De a nő agyában viszont az megy, hogyha nem üt meg, hogyha megüt, akkor megint lesz ez a nászutas időszak, amikor újból szeretni fog. Szóval meg kell, hogy üssön engem ahhoz, hogy újból ez a jó időszak megérkezzen az életünkbe. So this is the cycle of abuse. Hát ez a bántalmazásnak a köre. And you share with the people at that point, it's not going to get better unless you get help for what's causing the tension. De nekünk muszáj rávilágítanunk náluk arra, hogy ez nem lesz jobb, addig, amíg a probléma gyökerével nem foglalkoznak. Okay. Let's talk about that. Beszélgessünk akkor egy kicsit erről. Nobody marries somebody because they know they're going to hurt them. Senki nem úgy megy hozzá valakihez, hogy tudni fogja előre, hogy ez biztos el fog tángálni engem naponta. Right? Ugye? Nem megyünk hozzá olyanhoz. So why then does a person marry a person that's alcoholic? Hogy van az mégis, hogy valaki hozzámegy egy alkoholistához? And the alcoholic dies, Aztán meghal az alkoholista, or they divorce them, vagy elválnak tőle, and they marry another alcoholic. aztán megint hozzámennek egy alkoholistához. What's happening? Hát mi történik itt? They get used to it. Yes, very good. Igen. They're used to it, so they repeat the pattern. Hozzászoknak ahhoz a helyzethez, ezért újra megismétlik ezt a helyzetet. And very possible their own father or mother had the same pattern. Lehet, hogy az ő apjuknak vagy az anyukáiknak is ugyanez volt a viselkedési sémája, típusa. So they're used to it. Hát hozzá vannak szokva. Also, it's something called flip characteristics. Hát ilyen, Flip. ilyen felkapcsolt karakter, hogy majd mindjárt kiderül, hogy mit akar belőle kihozni, aztán találunk rá egy szót. You have a coin? Szóval van valakinek egy ilyen érméje, pénzérméje van valakinek? Anybody got a coin? Érme? Hord még valaki érmét? Igen? Okay. Itt Every coin has a heads and a tail, minden érmének két oldala van. two sides. Két oldala van. Without both sides, you don't have a coin. Hogyha nincs meg a két oldal, akkor nincs érme. So flip characteristic means what's on the other side of the person's characteristic. Szóval az, hogy feldobjuk az érmét. Szóval vagy ez az oldal esik le, vagy a másik oldal. I teach this for premarital counseling. Ezt a házasság előtti tanácsadáskor szoktam használni. For example, Például, what are you attracted to in a man or a woman? hogy egy férfiban vagy egy nőben mi a vonzó számunkra. Some people will say, I'm attracted to... Well, let's ask that question. What do you think? What are the things that you're attracted to for someone that you love? Tegyük akkor fölteszem nektek akkor kérdés, hogy mi az, amit vonzónak találkodtok egy férfiban vagy egy nőben? Válaszoljunk meg akkor. Anybody? Jó? Lehet mondani, What hogyha... about somebody will take care of me? Hogy valaki gondoskodni fog rólam. What about someone who is spiritual? Mondjuk azt, hogy valaki nagyon lelki ember. Someone who is fun? Valaki, aki vicces, ilyen mókás, Someone who is attractive? vonzó. All those have a flip side to it. Mindegyiknek van másik oldala is. Minden egyes dolognak, ami vonzónak találunk valakiben, annak van egy másik oldala is. You may be attracted to something that's positive, but the other side of the coin is not positive. Lehet, hogy valaki olyan tetszik neked, aki mindig ilyen pozitív gondolkozású, de annak van egy másik oldala is, annak az embernek. For example, the person says, I'll take care of you,
Hogyha valaki azt mondja neked, hogy jó, én gondoskodni fogok rólad, may want to control you. lehet, hogy kontrollálni akar téged a gondoskodásával. The person that is spiritual Lehet, hogy valaki lelki, nagyon lelki. may judge you. Lehet, hogy el fog ítélni. The person that's fun Lehet, hogy valaki nagyon mókás, vicces. may be lazy. Lehet, hogy lusta. The person who is attractive Lehet, hogy valaki nagyon vonzó. may be vain. Lehet, hogy büszke erre. Hiú. Igen. See what's happening? Látjátok, hogy mi történik itt? Every characteristic has a negative side to it. Minden egyes jellemvonásnak van azért egy árnyoldala is. So people repeat patterns of marriage because they're picking what they're attracted to, but they forget to look for the negative. Szóval amikor az emberek így felkészülnek, azért nagyon föl kell ráhívni a figyelmüket, hogy bármi, amit vonzónak találnak a másikban, azért annak van egy árnyoldala is, van egy másik oldala is annak a jellemvonásnak. This is very good for premarital counseling. Nagyon fontos ezt hangsúlyozni a házasság előtti tanácsadáskor. You can probably think of many more characteristics. És nagyon sokfajta a jellemvonásról tudunk még beszélni. So how much richer am I? 200. 200, is that good? How much, what? Is In that dollars? is that a good amount? It's like $50. Not bad. Yeah, okay, thank you. Yeah. So the only way you know whether someone has a negative quality is time. Hogyha az egyetlen módja annak, hogy valakiről megállapítsuk, hogy vannak ilyen negatív tulajdonsága is, az az idő. Az idő az mindent majd kihoz a másikból. Many times as Christian counselors will say, you need to be dating or engaged for a year to get to know the person. A keresztény tanácsadók, lelkigondozatok nagyon sokszor azt javasolják a pároknak, hogy azért randizzatok legalább egy évig, hogy kijöjjenek a másiknak a jellemvonásai ilyen vagy olyan is. Where do we get that? Honnan jön ez? It's not in the Bible. Nincs benne a Bibliában. It's something we've chosen to say. Hát ez az, amit úgy választottunk, ez ilyen tapasztalat útján jött elő. Although some people refer to the Song of Solomon, Néhányan az énekek énekére hivatkoznak, where it says the groom has to make the bridal chamber for his first night of marriage. Bridal chamber, where you have intimacy the first night. amikor az van, hogy bemegy a vőlegény a mennyasszonynak a hálókamrájába. And so the groom had to build that bridal chamber himself. Régen az volt, hogy a vőlegénynek kellett ezt a nász éjszakás kamrát így fölépítenie, vagy nem is tudom, egy ilyen kis fülkét, nem tudom, hogy régen az, hogy építkeztek. And it took about a year to do so. Hát ez azért egy jó évet elvett, jó évig tartott, hogy ez így megépüljön. Now some people were carpenters. Voltak régen is ugye Joseph. kőművesek, meg ilyen ácsok. Some people are carpenters so they can build it faster. Akik ugye szakemberek voltak, azok kicsit gyorsabban Some people take more, építkeztek. and some people take more time. Valakinek azért kicsit tovább tartott ez az építkezés. Of course, carpenter in the days of Jesus was not just wood, they also were stonemasons. Amikor régen, Jézus idejében az ácsok, azok nem csak a fával dolgoztak, hanem ilyen kőműves munkákat is végeztek. That's why Jesus was so strong. Ezért volt Jézus olyan jó erős. If you go to the Israel sometime, Hogyha elmész Izraelbe, hogyha valaha eljutsz oda, you'll see the remains of the houses, akkor láthatjátok a házaknak a romjait. many of which are stone. Nagyon sok kőből épült. Okay, so we encourage people to take time to know each other. Bátorítjuk a párokat arra, hogy ismerjék meg egymást. And I will not perform a wedding unless the couple has had their first fight. Én addig össze se adok párokat addig, amíg nem mondják azt, hogy megvolt az első nagy veszekedésünk. Why? Miért? Because it's really important to see how they make peace. Very good. Very Igen, good. nagyon jó. Exactly. Kibékülés fontos. I want to know how they argue and how they settle it. Látni akarom, hogy hogyan vitatkoznak, és hogyan oldják meg ezt a helyzetet. Hogyan békülnek ki. And then I schedule a premarital session 1 month after they're married. Aztán, amikor összeházasodnak, a házasságkötés után 1 hónappal megint várom őket az irodámba, To see how they're doing. és akkor megnézem, hogy akkor hogyan is haladnak.
We'll talk much more about that next year. Jövőre majd többet beszélünk erről. Okay. Now, every abusive relationship had some kind of signs of the problem before, you just didn't see it. Minden egyes bántalmazó kapcsolatban van valami, ami korábban történt, és amit nem látunk. So we encourage people to look for signs of maybe red flags, we call them, a problem even before it happens. Bátorítjuk az embereket arra, hogy gondoljanak vissza, hogy mik történtek korábban, mi volt az a piros zászló, úgy hívják piros zászló, ilyen figyelmeztető jelek, ami korábban történtek, csak elsiklottak fölöttük. I worked with a Christian teenage girl. Egyszer dolgoztam egy keresztény tini lánnyal, Her boyfriend was a Christian. a barátja is keresztény fiú volt. Every day he'd call her on the phone multiple times. Többször is felhívta a fiú ezt a leányzót, többször is naponta többször hívta. He wanted to know who she sat next to. Tudni akarta, hogy ki mellett ült. He wanted to know who she talked to. Tudni akarta, hogy kivel beszélgetett. He even wanted to know what she talked about in counseling. Még azt arról is tudni akart, hogy a lelki gondozás alatt miről beszélt. So as a counselor, I said, whoa, És azt mondtam, hogy ho, álljunk csak meg. do you think he may be trying to control you? És feltettem a kérdést, hogy szerinted ő kontrollálni akar téged? And that's what happened. És pontosan ez történt. So she eventually let him go. El kellett engedni ennek a lánynak ezt a fiút. And he clung on tighter. He was even more De controlling. aztán a fiú az meg még inkább ragaszkodott hozzá, megragadta, mint egy tigris. How dare you leave me? Hogy elmerészelsz hagyni? I was going to marry you. El akartalak venni. And so she says to him, she's 16. És csak 16 éves volt ez a lány. She said to him, Azt mondta neki, I don't know what I'm going to eat for breakfast tomorrow. I don't know what I'm going to eat for breakfast tomorrow. azt sem tudom, hogy holnap mit teszek reggelire. How do I know if I want to marry you or not yet? Honnan tudjam azt, hogy én hozzád akarok menni egyáltalán? A wise girl. Egy bölcs lány volt. She wanted to be a teenager, not get married so young. Még tinédzser akart lenni. Még gyerek. Nem akart még hozzám, nem akart még megházasodni. So when I do counseling with a couple that there's abuse, I ask the question, did you see signs of it early? Szóval amikor házaspárokat, lelkigondozók, akik ilyen bántalmazó helyzetben vannak, akkor megkérdezem mindig, hogy feltűnt valamiféle jele ennek az egésznek, hogy ez így ki fog ez így csúcsosodni ebben? And be aware that the first time they hit their loved one, it's going to be easier and easier to hit them again. Hogyha valaki egyszer megüti a szerettét, akkor a következő, meg az azt következő alkalom már sokkal egyszerűbb lesz, sokkal könnyebb lesz a számukra. Because now the person is starting to look at the person like a object, not someone they love, but someone that they can control. Mert a későbbiekben tárgyként fogják kezelni azt a személyt, és nem a szeretett személyként. And as I mentioned, the abuse can be physical, emotional, sexual. A bántalmazás az lehet érzelmi, testi, szexuális bántalmazás. This one we talked about already a little bit. Erről már kicsit beszéltünk. During the honeymoon phase, the person does everything they always wanted the person to do. A nászút ideje alatt az ember mindig az emberek azt mondja, hogy mindig azt teszik, amit mindig is szerettek volna tenni. And they're very unlikely to leave the relationship because they're very happy at that point. The person is very loving. És ebben a szakaszban nem hagyják el egymást az emberek, mert hát ez egy ilyen jó érzésű időszak. But if you don't deal with the problems in the relationship, it will just get worse again. De hogyha nem foglalkozunk ekkor a problémával, akkor ez nem lesz jobb. So here's the plan of action we have with our people who are being abused. Szóval a következő a terv arra, hogyha valakit, hogyan segítsünk annak, aki már átélte ezt a kihasználtságot, bántalmazást. Now remember, I am pro-family and pro-marriage. Szeretnélek még egyszer emlékeztetni benneteket, hogy én nagyon is a házasságért vagyok, és a kapcsolatok egyben maradásáért. But God never made women especially to be a punching bag for their husband. De azért emlékeznünk kell arra, hogy Isten nem azért teremtett egy nőt, nem boxzsáknak teremtette Isten a nőt. So, we have them gather together the important documents they need. Azt szoktam neki tanácsolni, hogy gyűjtsenek össze minden fontos dokumentumot, amire későbbiekben szükségük lehet. I've had husbands before when they have abusive
relationship will take the wife's purse so she cannot go. Találkoztam már olyan férfiakkal, akik elvették a feleségüknek a ridiküljét, amiben benne voltak a fontos iratok, hogy ne tudjon sehova elmenni. That's why if you're in an abusive relationship, Hogyha benne vagy egy ilyen bántalmazó kapcsolatban, important to have your important documents and medicine that you keep an extra cot set with your friend. nagyon fontos az, hogy a fontos dokumentumaid, bankkártya, akármi, vagy gyógyszerek, amiket állandóan szedsz, hogy azok így el legyenek rejtve egy biztos személynél, egy biztonságos személynél. And a place to stay if you're in danger of being beaten. És legyen egy biztonságos hely, ahova el tudsz menekülni, hogyha bántalmazás ér. This is where the church can help. Itt beléphet már a gyülekezet is segíteni. I've had churches that will take someone who's been abused Ismerek olyan gyülekezeteket, akik befogadnak ilyen bántalmazott személyeket, and not tell the husband where they are, és nem mondják meg a férjnek azt, hogy hol van a feleségük. and require the husband to get help. És kötelezik a férfit arra, hogy segítséget kérjen. We're not talking about divorce. Itt nem elválásról beszélek. We're talking about separation Itt csak a különélésről, in order to be safe. egy olyan helyről, ahogy biztonságban legyen egyik vagy másik fél. Many times I've had women come to me. Many times? Many times women have come to me Sokszor, amikor nők jönnek hozzám in counseling, tanácsadásra, and they say, "My pastor told me I had to go back." azt mondják nekem, hogy tehát a lelkészem azt mondta, hogy menjek vissza az emberemhez. Did your husband get help with his anger? Megkérdezem tőle, hogy a férjed kapott valami segítséget, hogy ezt a haragját így feldolgozza? No. Nem. Did your husband get help with his drinking? A férjed kapott segítséget az alkohol problémáira? No. Nem. But the wife's getting beaten. De a feleséget meg agyba fülbe verik. This does not honor God. Ez nem dicséri az Istent. Ez nem tiszteli az Istent. So something as a church to think about. Ez azért van miről gondolkozni a gyülekezetnek is. When we talk about marriage, we'll talk about Ephesians chapter 5. Amikor a házasságról beszélünk, akkor az Efézusi levél 5. fejezetére gondolhatunk. In Ephesians 5 it says that women are to submit to their husbands. Az Efézusi levél 5. fejezete azt mondja, hogy a feleségek tiszteljék a férjüket, és rendeljék magukat alá a férjük akaratának. Are you familiar with that? És ismerős ugye a szakasz. Right before that it says we're to submit to each other. De előtte viszont azt mondja, hogy rendeljétek magatokat egymásnak alá. Szóval kölcsönös az alárendeltség. Chapter 4 of Ephesians says we are to be unified as Christians. A 4. fejezet azt mondja, hogy nekünk keresztényekként egységben kell lennünk. How to have that unity? What? How to have that unity is to have all the gifts in the church. Hogy hogyan valósulhat meg ez az egység? Mindazokkal az ajándékokkal, meg képességekkel a gyülekezetben, amikkel rendelkezünk. Apostles, prophets, Apostolok, pastors, proféták, lelkészek. training the members to do the work of the ministry. Hogy hogyan tudják ők felkészíteni a gyülekezet tagjait arra, hogy a szolgálat hogy menni tudjon. Then it says, submit to each other. Azt mondja, hogy rendeljétek alá egymásnak magatokat. Then Paul gives some examples of how to submit. Pál példát is ad, hogy hogyan rendeljétek egymásnak alá magatokat. Wives, submit to your husbands. Felségek, rendeljétek alá magatokat a férjeteknek. Children, submit to your parents. Gyerekek, ti a szüleiteknek. Those who are in the workforce or those who are slaves, submit to your A masters. szolgák pedig engedelmeskedjenek a gazdájuknak, vagy mi a munkahelyünkön a főnökünknek. But what does it mean to submit? There's 2 words for submission in the Bible. 2 szó is van arra, az alárendeltségre 2 szó is van a Bibliában. One word for submission is when you're in a battle. Hogyha az egyik szó az arra vonatkozik, hogyha mondjuk egy csatában vagyunk, And you put your foot onto the neck of the person that you are fighting. és harcolsz valakivel, és az egyik lábadat a torkára teszed, torkára lépsz, And you say, are you willing to submit? és felteszed nekik is, hogy hajlandó vagy alávetni magad, megadod-e magad, igen. Which means to give up. Azt jelenti, hogy feladod.
But the other word for submission in the Bible A másik szó, amit a Biblia használ erre az alárendeltségre, is what's found in Ephesians 5, az Efézus 5-re, a voluntary submission. ez pedig az engedelmesség, ez a önkéntes alárendeltség. So the husband says to his wife, you have to submit to me. Szóval, hogyha a férje azt mondja a feleségre, hogy engedelmeskedned kell nekem, Is not being biblical. akkor ez nem túl biblikus. Because the Bible says voluntary submission, not forced. Mert Voluntary. itt a Biblia azt a szót használja, ezt az önkéntes engedelmességet használja. Azt a szót használja, ami önkéntes engedelmességet jelent. And why? Miért? As unto the Lord. If you want to honor God in your marriage, be submissive to your husband. Mert az Isten azt mondta, hogy ez az, ami, If you want to honor God, hogyha dicsérni akarom az Istent, hogyha meg akarom tisztelni az Istent, be submissive to your husband. akkor nekem engedelmeskednem kell a férjemnek. A Mert ez az choice. Isten tiszteletem. It's a choice. Ez egy választás. Oftentimes in abusive situations, Nagyon sokszor egy ilyen bántalmazó kapcsolatban the man is demanding submission. a férj az kiköveteli ezt az engedelmességet, And forcing it. és kényszeríti is. But in order to have the biblical model, De az, hogy meglegyen ez a bibliai modell előttünk, and we'll talk about this later, és nekünk, mint vezetőknek, vagy lelkigondozóknak erről beszélnünk kell, we'll talk about the house of marriage. akkor a házasságról kell beszélnünk. Wives are to submit, A feleségnek engedelmeskednie kell, give honor to the husband. tisztelnie kell a férjét, The husbands are to love their wife as their own body a férjnek viszont úgy kell szeretnie a feleségét, mint a saját testét. and be sacrificial in your love. És olyan egy önfeláldozó szeretettel kell szeretnie a feleségét. Those four things together make a good marriage. És ez a 4 dolog teszi nagyon erőssé és nagyon jóvá házasságot. We'll talk more about that. Erről majd még később beszélünk. I think you'll find it very interesting. Biztos, hogy érdekesnek fogjátok találni. The house of marriage. A házasság háza, úgy is hívjuk. But here what we say is we want to help people who are being victims of domestic violence. De mi segíteni szeretnénk azoknak, akik bántalmazó kapcsolatból kerülnek ki, vagy abban vannak. And the church can be a place where we teach boys, for example, how to be kind to girls. A gyülekezet egy nagyon jó közeg arra, hogy megtanítsuk a fiúkat, már ilyen fiatal korban, hogy hogyan kell viselkedniük, hogyan kell helyesen viselkedniük. And men's groups where we as men encourage one another to be loving to our wives. És hogyha férfiak klubja van esetleg a gyülekezetünkben, akkor viszont egymást tudják a férfiak tanítani, bátorítani arra, hogy hogyan szeressék a feleségüket. And be a place in the church building up the family rather than letting the family tear itself apart. És inkább a gyülekezetben az a feladatunk, hogy hogy a családokat erősítsük, és ne azt, hogy széthújjanak. Okay. So that's a lot. Ez elég sok info, We'll talk even more. de erről még azért beszéljünk. Yes. I have a question. These plans of action. So what happens? Yeah. So we have this plan, but then the man always goes back to the old himself, old ways. Ami az áldozat is? So they get all the help they can get, but then the victim always goes back to him. Like the abused woman always goes back to the abuser. They often go back because they have no financial ways to maintain Nagyon themselves. sokszor azért mennek vissza, mert nincs meg az anyagi hátterük, amivel magukat fent tudnák tartani, és akkor inkább visszamennek a rosszba. Or they go back because of the children. Vagy visszamennek a gyerekek miatt. Many reasons. Sok ok van erre, amiért visszamennek. So that's why we encourage the woman not to always go back without him getting help. Bátorítjuk a hölgyeket arra, hogy ne menjenek vissza a bántalmazóhoz, segítséget adunk nekik, amiben... But we Tessék?
But we cannot do anything else, right? We can just encourage them or maybe help. We can help them. We can. We can provide a place to stay when they're in danger. Hát tudunk nekik helyet adni. That's over. Like that has happened. But they still go back to Also, the we need to abuser. hold the men accountable. Hold the men accountable. Hogy a férfit akkor elő kell kapni, és őt kell őt kell felügyelet alatt tartani. What would he say? She said, we got to get a hold of that man. Well, we have to hold the man accountable, which means while we're helping the woman, we should be helping the man to learn to control his anger. Ilyenkor nem csak az egyik oldalt erősíthetjük, vagy segíthetjük, hanem a másik oldalt is muszáj erősíteni, vagy segítséget kapnia a másik oldalnak is. Hogyha a nőnek segítünk, akkor a férfinak is segítenünk kell. Get him in the Bible study. Vonjuk be őt egy bibliatanulmányozásba, Have somebody who is mentoring him. hogy segítsünk, rendeljünk ki mellé valakit, aki tanítvány, vagy hát lelkigondozza. Oftentimes what we do is we get past the initial crisis and we kind of forget about it and it goes back to a really bad situation again. Sokszor ez a gyülekezetekben is ez megtörténik, hogy csak ilyen tűzoltás folyik, és nincs meg a terv arra, hogy a későbbiekben is egy maradandó alapot hozzunk létre. And be aware that it's not just men who abuse women. Sometimes women abuse men also. Nem csak olyan van, hogy a férfi bántalmaz egy nőt, hanem nő is bántalmazhat egy férfit. One of my worst cases was a woman with very long fingernails. Az egyik legrosszabb esetem az volt, hogy volt egy hölgy, akinek borzasztó hosszú körmei voltak, When she got mad at her husband, amikor aztán mérges lett a férjére, down the face. hát így akkor így végigkaparta az arcát. He was a special forces in the military. A hadseregben szolgált, ilyen különleges egységnél. He was an MP in the military, MP? What is? military police. Ja, rendőrségi, vagy katonai rendész volt. He became a private investigator, Ilyen magánnyomozó is volt, but he would never touch her de ő soha nem ért hozzá a feleségéhez. because he could kill her easily. Hát mert egy csapással agyonüti. És a felesége mindig I asked her to trim her fingernails. megkértem a hölgyet, hogy azonnal vágja le a körmeit. She would not. Nem tette meg. So one day he came to my office, Amikor bejöttek az irodámba, deep gashes on his face. a férjen ilyen körömszántás nyomok, He said, Doc, I want you to see this. és akkor azt mondta, hogy akartam, hogy lásd, hogy mi történik velem, And now I'm gone de most már He left. kiszállok He ebből, left. és ott hagyta. and divorced her. És elvált az asszonytól. So, but most times it's men on women though. Szóval a legtöbbször azért a férfi a bántalmazó egy kapcsolatban. Mhm. So this is an ongoing healing process. Yes. This whole when they work with the abuser or the abused person, it's an ongoing. Yes. It's not. We Cannot be cannot cured fix overnight. everything overnight. No, not at all. And we need faith also Sure. that next time that she goes back to him, she's not going to be hurt or something. Yeah. So you're following up to make sure she's okay. I'm sorry? You follow up to make sure she's okay if she goes back. Szóval továbbra is kísérjük a hölgyet, hogy amikor visszamegy, akkor is mellette állunk. Accountability for the wife, accountability for the husband. Elszámoltathatóság kell a hölgy részéről is, és a férj részéről is. Because the church is to be a family A gyülekezet az egy család. where we watch out for each other. Vigyázzunk egymásra. And how we behave in the church will teach our children how to behave in life. Ahogy a gyülekezetben egymással viselkedünk, az tanítja a gyermekeinket arra, hogy ők később az életben hogyan boldoguljanak. If we know something is happening that's wrong, like abuse, Hogyha hallunk valamit egy bántalmazásról, and close our eyes to it, de aztán eltakarjuk a szemünket, mintha
látnánk, nem tudnánk róla, and children know that, akkor gyerekeink ezt az érzékelni fogják. they do the same thing in life, Ugyanezt fogják tenni az életben később, and not good. és ez nem jó. Okay. Yes. If we meet someone and they say, "Oh, I don't need help. I don't really need your help." What do we do with that person? We know she lives in an abusive relationship, but she doesn't want to get any help. We let them know that when they are ready, we will help them. Akkor mondhatjuk neki azt, hogy amikor kész, mi itt leszünk és tudunk segíteni. And Ha még nincs rá kész, hanem rá kész rá akkor. but yes, some people will say, I have no problem. Vannak olyanok, akik azt mondják, hogy nekem semmi problémám nincs. And it's just that he is sick. That's why he has problems and sometimes hits me. Lehet, hogy annyira beteg, vagy annyira sérült az a gondolata, vagy a lelke, hogy nem érzékeli, hogy neki szükség van segítségre. Then I ask questions like, how do you feel when he hits you? De feltettünk ilyen kérdéseket, hogy éreztél te akkor, amikor megütött téged ez az ember? And if they have children, Hogyha gyerekek is ott vannak, they often say to me, well, you know, he hits me, but he does not hit my children. akkor azt mondhatja az asszony, hogy hát engem üssön, ahogy akar, csak a gyerekeimet ne bántsa. So it's okay. Szóval így elvisel bármit. So I say, no. Azt mondom, When the children become teenagers Amikor a gyerekek felnőnek, tínédzserek lesznek, tínédzserek korba érnek, and they start to rebel, aztán elkezdenek lázadni. every teenager rebels a little bit. Minden tínédzser valamennyire lázad. Then the abusive husband will also become the abusive father. A bántalmazó férjből bántalmazó apa válik. And that's many times when the woman finally leaves because now the children are being abused also. Mert elérkezik az az idő, amikor a nő azért megy el, mert a gyerekei is sérülnek ebben, hogy gyerekeik is bántalmazzák. Let me talk about one more thing and then we will have our lunch. Még egy dologról hadd beszéljek, és akkor utána jön az ebéd. This is cool. Ez nagyon érdekes. What happens is we often think that, well, where was the Bible written? When? Where was the Bible? Where? Yeah. Hol írták a Bibliát? Hol írták a Biblia könyveit? New York City? New Yorkba? No. Budapest? In the Middle East. Middle East. Igen, Közel-Keleten. So we have to look at the Bible according to the culture of the Middle East. A Bibliát annak a fényében kell néznünk, ahol íródott. A Közel-Kelet fényében kell néznünk. Here it says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, with a promise, so it may be well with you, that you may live long. Szóval az on the Efézus earth. 6-ban az van, hogy gyermekek, engedelmeskedjetek szüleiteknek az Úrban, mert ez a helyes. Tiszteljétek apátokat és anyátokat. Ez az első parancsolat. Ja, ez igen. Hogy jól legyen nektek, és sokáig éljetek a földön. Too often we say, you have to honor your parent by giving them a nice card on their birthday, by always saying, I love you, even though that person's been very abusive to you. Azt mondják, hogy tisztelni kell bármilyen körülmények között is a szüleinket, akkor is, hogyha egy szép autót adnak nekünk, vagy egy szép ajándékot, vagy hogyha bántalmaznak. And some people say, I can't honor them. They're so evil and so abusive. De biztos, hogy vannak olyanok, akik azt mondják, hogy én nem tudom tisztelni a szüleimet, mert gonoszak, bántalmaznak, és minden rossz történik velem. So I guess I won't be blessed, and I guess I won't live long. Hát akkor nem leszek áldott, és nem fogok sokáig élni. But in the Middle East culture, De a közel-keleti kultúrában to honor your parents a szülők tisztelete means to bring no shame to the family name. azt jelenti, hogy ne hozzak szégyent a család nevére. We can all do that. Ezt mindannyian megtehetjük. It doesn't matter how abusive your parent is. Teljesen függetlenül attól, hogy mennyire bántalmazó vagy nem bántalmazó a szülőnk. Live your life Éljük az életünket to bring honor to your family name. úgy, hogy a család nevére ne hozzunk szégyent, hanem
megbecsülést hozzunk rá. You honor your parents. És így tisztelni tudjuk a szüleinket. Can you do that? Ezt meg tudjuk tenni? Yeah. Igen. Each one of us can live a life to bring honor to the family name because that's what God requires of us. Ezt mindannyian meg tudjuk tenni, hogy úgy éljük az életünket, hogy az Isten azt meg tudja áldani, úgy, hogy nem, azáltal, hogy mi nem hozunk szégyent a családunk nevére.